Valaki segítsen, kérem, bent maradt a gyerekem, vagy gyerekem, valaki segítsen. Sietnem kell. Ne aggódj, kishős! Itt vagyok, hogy megmentselek. Félix, úgy megésztetted, anyu. Köszönöm szépen, hogy megmentette a fiamat. Maga egy igazi hős. Örülök, hogy mindenki biztonságban van. Xéni, nem fogod elhinni, mi történt velem tegnap. Miért? Mi történt? Már megint az a kaktusz szomszédot szólt valamit. Nem, most kivételesen nem. Éppen hazafelé tartottam, amikor megmentett egy szuperhős. Komolyan? Igen, pont olyan volt, mint a filmekben. Kék jelmez volt rajta, és egy nagy A betű volt a mellkasán. Egyébként szerintem ugyanaz a szuperhős volt, aki a múltkor téged is megmentett. Hát ezek alapján tuti. Az a ingyen kólóztogatós csávó volt. Ugye? Jó, egy kicsit esetlen volt, de hogy állt az ütéseket, amiket a rablóktól kapott, le a kalappal. Rablóktól? Engem csak egy nagy darab csávó akart kirabolni. Hát figyelj, most ketten voltak, egy kemény lánnyal küzdöttek a kapitány ellen. Egyébként úgy le is rendezték a kapitányt, hogy majdnem nekem kellett hazakísérnem, mert túl sok erőt használt. Annyira durva, hogy folyton mi fogjuk ki az ilyeneket. És mikor is volt ez pontosan? A rablás? A délután 3:30 körül. Miért? Ezt nézd, mutatok valamit. Tegnap pont ebben az időpontban, mert a laborunk megemelkedett energiaszintet. 4 év után ez már a második kilengés, és ráadásul sokkal nagyobb, mint az előző. És az előző pedig pont akkor volt, mikor engem próbáltak meg kirabolni. Na várj, megjelenik egy szuperhős, és hirtelen abnormális értékeket mutatnak a műszerek. Te is arra gondolsz, amire én? És mi van, hogyha minden összefügg? Ha nem csak egy átlagos hős, hanem pont az az erő, amit mi keresünk. Hát elég különös lenne, de nem zárhatjuk ki a lehetőséget, hogy ő a kulcs a Novacorp jövőjéhez. Lehet, de előtte jobban meg kell figyelnünk ahhoz, hogy kiderítsük. Te! Láttad a TikTokon, hogy megmentett egy gyereket egy égőházból? Micsoda, már TikTokon is fent van. Ott a gyerek. Elég kemény. Tényleg? Durva. Ó, jó reggelt, Viktor. Jó reggelt. Miért csak tartottunk egy kis szünetet? Látom, szünet az nagyon. Mutassátok, mit néztek. Na nézzük. Hát ez csak egy TikTok videó egy szuperhősről. Tudja, épp azt néztünk, hogy mennyire összefügg a kutatásunkkal. Valóban? Igen. Csupa fű vagyok, mi a kapcsolat? Hát tudja, főnök, a Nova Energy Corp Kft. Alapvetően azért jött létre, hogy egy olyan energiaforrást kutasson, ami eddig még nem létezett, de aminek akkora ereje van, hogy meg tudná oldani az egész Föld energia problémáját. Pontosan? Ráadásul a gépeink által mért adatok elemzésekor észrevettük, hogy volt 2 nagyon kiemelkedő energiakibocsátás, és azoknak az ideje pont megegyezett a szuperhős megjelenésével. Ez az a szuperhős, aki megmentett? Pontosan. Egy szuperhőshöz köthető energianövekedés. Lenyűgözően hangzik. Mit láttatok még? Hát az adatok alapján nagyon úgy tűnik, hogy az általa használt erő nagyban hasonlít az egész univerzumot mozgásban tartó gravitációs energiára. Akkor ezek alapján a szuperhős ereje és a mi kutatásunknak a célja megegyezik? Igen. Én úgy gondolom, hogy már kezdettől fogva az ő erejét kutattuk. És ha talán lenne lehetőségünk jobban megvizsgálni, akkor áttörést érnénk el az egész tanulmányunkban. Hát eddig csak neked adott ajándékot a mentés után, nem igaz, szingli barátném? Hölgyeim, ha már ennyire belemerültünk ebbe az egészbe, mi lenne, ha megnézték jobban ezeket az adatokat és utána járnánk? Megtennénk örömmel, de mióta máshoz került ez a projekt, sajnos nem adhatunk meg önnel további információkat. Sőt, a kutatás minden adata szigorúan titkos. Mindig ez a szigorúan titkos, mintha nem te megénkedtük volna az egész kutatást. Hát igen, de már csak egy lett a tucatnyi tulajdonos közül. Oké, TikTok, növeljük azokat az adásokat. Ajánlom nektek is a Szingli Kólát, ha úgy érzitek, hogy... Peace. Szia, Krisz! Szia, Bence, hogy vagy? Rég beszéltünk. Ja, már idejét se tudom, hogy mikor találkoztunk utoljára. Hát minden rendben velem, dolgozgatok, viszonylag sokat, de azért próbálok pihenni is. Jól teszed?
Na és mi a helyzet azzal a kubai lánnyal? Mi is volt a neve? Maria. Hát, múltkor elbeszélgettünk egész jól. Úgy érzem, hogy valami különleges van köztünk. A félvilágnyi távolság biztos. Én ülök neked, de érdekes, hogy mindig külföldiekkel hoz össze a sors. Hát, tudom, ez jellemző rám, hogy mindig a külföldiek tetszenek meg, talán a kultúra miatt, de pont ezért izgalmas. Az biztos, én drukkolok, de ígérd meg, hogy nem küldesz neki pénzt, ha megpróbálkozik ilyenekkel, sem bitcoint. Nyugi, ő nem olyan, mint az a vietnámi, a srí lankai vagy a török lány volt. Nem, ő különleges. Azért vigyázz, Bence. Jó, persze. Na jó van, majd még beszélünk. Szia, Krisz! Hello, hello! Ez a Krisz. Folytatom én a TikTokot, de jobb, ha előtte edzek. Megiszom ezt az erősítőitalt, és hogyha fittebb leszek, talán az erőmet is jobban tudom kontrollálni. Majd én megmutatom neki. Nem akármilyen rabló vagyok. Ez hasznos a kapitánynak is, és a cégnek is. Minden esetre ez érdekes felvetés. De már lassan dél, nem kéne ebédelnünk? Ági, nem rendelsz valami kaját? Persze, már is intézem. Nekem jó lesz a szokásos. És neked még mindig húsmentes jöhet csak szóba? Igen, saláta süt grumplival. Oké, már is intézem. Most, hogy Ági elment, nem akartam előtte mondani, de szerintem 100%-ra szuperhősnek közel lesz a mi eredeti kutatásunkhoz. Szerintem is, hát minden adat arra utal. Tudod mit? Gyere át az irodámba, van egy ötletem, hogyan tudnánk ezt megoldani. Rendben. Xenia, úgy vélem, a szuperhős DNS-ében van a kulcs az áttöréshez. Ha szerezhetnénk egy mintát a DNS-ből, ketten se perc alatt rájöhetnénk az ereje titkára. Ketten. Úgy, ahogy ezt az egészet elkezdtük. Pontosan. Sőt, mostanában érzem, hogy kicsit elidegettél tőlem, ridegen kezelsz. Itt a lehetőség, újra együtt dolgozzunk, és segítsünk másokon. Nem is beszél arról, hogy több évnyi kutatás után végre megkaphatnád a megérdemelt elismerést, és engem visszatennének főkutatóvá. Igaz, hogy keményen dolgoztam, de az elismerés attól még a Supernova Energy-t illetné meg. Kivéve, az a mi kettőnk titkos kutatása lenne. De még ha bele is mennék ebbe, nem tudjuk ki ez a szuperhős. Azt se tudjuk egyáltalán, hol kezdjük el keresni. Építs össze a képbe. Neked kell megtalálnod őt, beférkőzni a bizalmába, és megszerezni a DNS-ét. Nekem? Hát azt se tudom, ki ez az alap. Xéni, az előbbi beszélgetés során valami megütötte a fülemet. Csak te kaptál ajándékot tőle, egy gesztust a megmentés után. Az a kóla azt jelenti, hogy valószínűleg érez irántad valamit. És a legfontosabb, ő is csak egy férfi. Hát, nem is tudom. És mi van, ha elbukok? Mi van, ha feljelent, és utána elveszik a kutatói státuszomat? Vagy talán még rosszabb, mi van, ha megöl az erejével? Talán igazad van. Ez a kis kockázat nem éri meg, hogy világhírű kutató legyél. Talán igazad van. Egy szuperhős meg akar ölni. Aki gyerekeket ment tűzből, azt téged meg akar ölni. Talán igazad van. Akivel együtt kezded a kutatást, rosszat akar neked. De lehet tévedsz. És lehet ez az utolsó lehetőség, hogy együtt alkossunk valamit. Xenia. Széni, nézd rám! Nem dobhatjuk el, ez az egyetlen lehetőségünk. Ez a cég a mi munkánkra épült. És mégis milyen bostohán bánt velünk.
Te egy normál kutató lettél a sok közül. Engem áttettek a napteli kutató részegre, semmi dolgom, egész nap Candy Crush-ozunk. Itt a lehetőség, hogy megcsináljuk a szerencsénket. És ezúttal csináljuk meg jól. Rendben, benne vagyok. Üdv a fedélzeten! Az áldozó szuperhős miatt már 2 rablás meghiúsult. Nem szabad, hogy megtörténjen még egyszer. Mindig a legrosszabbkor bukkan fel. El kell intéznünk átlagos kapitányt egyszer és mindenkorra. Jó vagy, Sebes? Úgy álltál fel, mint egy nyugdíjas. Csak edzettem. Főnök, mi lenne, ha csak szimplán megsütném a kesztyűimmel? Szikra, leghűségesebb emberem. Bár a kesztyűk erőteljes fegyverek, azért óvatosnak kell lennünk. Ennek a kapitánynak is megvannak a trükkjei. Mi lenne, ha elterelném a figyelmét, amíg Szikra így lesokkolná? Múltkor már bevált, hogy megosztottuk a figyelmét. Jól, te Sebes. Tudod mit? Ezt neked is adom, fogd! És ne feledd, bölcsen használd. A célunk, hogy hatástalanítsuk a szuperhőst. És emellett ne keltsünk magunkra feltűnést. Számíthat rám, Remix. Én mindig harcra készen állok. Esélye sem lesz. Nagyszerű. Így együtt. Senki se áldozatunkba. Meghódítjuk a világot. De hogy kezdjem el? Megvan, megnézem TikTokon, hol volt utoljára. Ó, ez az, megvan. Bocsánat, figyelj, ezt nem hiszem el, ezt hogy lehet? Te vagy az? Psst, ezt beszéljük meg máshol.